Jaj! Mennek nagy hegyeken, pusztákon át, nagy folyókon, aztán újra nagy hegyeken, boguzok, alánok, jazigok, sumérok. Mennek itt a népek mind napnyugodtra. Kavarognak a népek a pusztában, és én hiába kiálltam! Vigyázz, kis ecedő! Mesés feladat vár rád! Szent A vak is látja, hogy főztök valamit te és a bizánciák. Mi az a lány? Az amalok utódja vagyok, akiket elpusztítottál! Tudom, nektek barbárok, akik nem ismerek. nagy uralkodók mindent magukkal hoztak onnan keletről, ahonnan jöttek. A pokolból.